Vigyázzanak, az ajtók záródnak. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. Az oktagon következik. A második János Kálmán tér következik.
Keleti pályaudvar végállomás következik. Átszállhatunk az M2-es metróra. The next station is Kalati Pályaudvar, where this train terminates. Change here for Metro Line M2 and railways. Szíveskedjenek elhagyni a vonatot, és erre figyelmeztessék utastársaikat is. Viszontlátásra! Kalati Pályaudvar. This train terminates here. Please leave the train upon arrival. Goodbye. Ahol vizet érdekel. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. A Bajza utca következik. Kérem vigyázzanak, az ajtók záródnak. A Deák Ferenc tér következik. Átszállhatnak az M2-es és az M3-as metróra.
rozwoju pociągu. The next station is Rotterdam, where this train terminates. Changing for Railway lines H8 and H9, regional and long-distance buses. Wyprzedzaj po Wilson Passage. Please, President This train terminates here. Goodbye.